Figyelj, Andris, nagyon jó, nagyon jó. 5000 én megadom. Ő kérsz egy italt? Nem tudom, kérek 5000-es, kérek. De nagyon olcsó, azért nem fizetek. Azt ellopod, Feri, ellopod. Kénytelen leszek, nincs pénz. Olyan csóró vagy, he? Moré. Komolyan, olyan csóró vagy, Dickman. Hát most így csináljuk, nem ad pénzt. Azt mondta egy Feri, hogy itt egy... Persze, ott van. Jó, van, kösz. Na, hol is tartottunk? Igen, hogy nincs pénzed. Tudom, hogy nincs pénz. Nem adok. Most miért nem az? Ha mert nekem sincs, nincsen, csak annyi, hogy vegyek szart. Laucitromot. A csotrira kell. Azt a csotrira. Nem mondd már, hogy a csotrira veszel ilyen szarokat. Nem. De. És abban elmegy. Szabikám, azt tudom neked mondani, hogy menj a francba. Oké? Ezt mondom, én elmész, azt vissza se gyere. Érted? Csak ennyit mondok. Tényleg? Persze. Nem, nagyon kell szarni. Ó, ne fossál. Szia, Lacikám. Mi van? Semmi, nézem az uratod. Azt mit szedtél ki Mikiből? Semmit. Semmit? Nem mondd már, hogy semmit. Oh, hello, Claudia. Szia, Laci. Mit keresel itt? Nem is tudtam, hogy jössz. A Mikivel szeretnék beszélni. De nem Miki vagyok. De Miki vagy. Te vagy Miki, látom rajtad. Nagyon Mikinek tiszt. Nem ő Miki. De ő Miki. Jó, én abba vagyok. Én nem Miki vagyok. El is megyek. Kész, vitatkozzatok magatokba. Érted? Vitatkozzatok. Én nem vitatkozok veled. Hát te vagy Miki, az kész. Érted? Te vagy Miki. Nem vagyok Miki. Érted? De te vagy Miki, ugye, hogy te vagy. Vald be. Nem én vagyok Miki, nem én vagyok Miki. De te vagy. Te vagy Miki. Hidd el, te törpe. Én törpe? De törpe vagy. Te vagy Miki törpe. Olyan nincs is, hogy Miki törpe. Hagyom. Ez mi? Tom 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 tom. Pénzkunyára állok. Hello, nem találtam meg a pont. Nem találtam meg. Veszek egy csotrit, jó van? Felül nem vegyen. De tényleg kéne pénz. Nagyon sok. Érted? Nagyon sok kéne. Hát kéne ezért pénz egy piszike, de nagyon kevés. Csak 5 milliárd a csotrira. Nem adok. Kell nekünk is a pénz, alig van. Hát igen. Önsad. Mi most kiadjan? Jöjjön, aki szegény csauró? Aha. Jöjjön, aki szegény csauró. Azt én most nem adok. Gíza leszed. Mi van, Petike, gejpeze? Mi van? Nem gejpezek, én csak nézem. Mi van? Ne fossá. De mi van, Dickman? Ne beszélj Dickmánosan, mert azt utálom, tudod. Mi lesz a kaja ebédre? Ez meg mi? Valami William hülye gyerek. És az én vagyok, tudtad? Tudtad, hogy Williamnek hívnak? Én se tudtam eddig, de most kiderült. William? Milyen hülye név már? Miért nem mondjuk Feszni? Nem tudom, mert az hülyeség. Ja, hát az jobb, mint a Miki. Nem Miki, William! William. Ez nem is betűzés. De hogy is nem. William. Képzeljétek, Miki betart. Nem tudtam. Nem olyan nagyot, csak ilyen piszi gombótokat. Meg Claudias. Hát, Lakicikám, itt véget ér a videó, de bocs. Nem ám, Miki, még vegyük.